Sziasztok! Ez itt az Összeraklak következő része, amiben az elkészült zenedobozunkat fogjuk kicsit közelebbről megnézni. Ugye a videó elején rögtön elmondanám, hogy ha kisebb dübbenéseket, puffanásokat hallottak a videóba, utólag is elnézést érte, de iszonyatos szél van odakint, és zárt ablakokon, valamint a szigetelésen keresztül is behallatszik, hogy molesztálja az előtetőnket. Úgyhogy ha esetleg néha belehallatszik, akkor hát elnézést érte. Még nem vagyok egy olyan zárt hangszigetelt helységben, ahol ezeket ki tudom szűrni. Hát de térjünk is vissza ezután a kanyar után magához a zenedobozhoz. Az előző videóban láthattátok, hogy hogyan épül fel a mechanizmusa, de picit azért ki fogok térni rá. Ami fel van tüntetve az interneten összerakási idő, az a 3,5 óra, az egyébként durván megfelelő, úgy gondolom, hogy tényleg 3-4 óra között el lehet vele készülni. Én is egész jól haladtam, még annak ellenére is, hogy néhány helyen bónusz csiszolásokat, valamint viaszozásokat végeztem, de erre is mindjárt kitérek. Mint láthatjátok, maga a zenedoboz egy nagyon impozáns kis szerkezet, ugye több mint 300 darabból épül fel, és ha bár nem óriási, mégis szerintem nagyon szép, minden részletében kidolgozott. Szerintem menjünk is bele a részletekbe, hiszen felesleges húzni az időt. Ugye van a tetején egy aprócska kis gömbrész, ugye ez a lezárása felül a zenedoboznak. Van egy icipici bakim, és az útmutatóban föl is van tüntetve, hogy óvatosan próbáljuk meg beledugni a fát, van benne egy lyuk, de én mindennek ellenére sikeresen beletörtem, úgyhogy azt levágtam, és végül ráragasztottam pillanatragasztó a tetejére, csalás, de igazából működik a dolog. Ugye a zenedoboz teteje tartalmaz egy titkos rekeszt, amiben bármilyen apróbb dolgot elrejthetünk, akár mondjuk egy lájkkérésre tökéletesen alkalmas, nekem ez jutott eszembe, ha bár én már 4 éve túl vagyok rajta, de akár egy jegygyűrűt, egy eljegyzési gyűrűt tök jól el lehet benne rejteni, hangulatos lehet az egész. Ugye ezt a részt, ezt a golyós részt, ezt így le lehet emelni, és akkor itt van maga az üreges belső. De ezt még így önmagában nem lehet kinyitni, hanem ezt az egész kör alakú részt el kell kicsit fordítani, és akkor nyílik fel, ugyanis ezek a kis nyelvrészek ugye beakadnak, de körbe, mint láthatjátok, fekete szivacs résszel van körbe ragasztva, hogy ne lássuk azt a műanyag hengert, amíg a belsejében van, és akkor úgy tudjuk a tetejét kinyitni, hogyha megfogod ezt a részt, megfogjuk ezt a részt, és akkor eltekerjük ezt a külső hengert, akkor nyílik ki a belseje, és itt van ez a titkos rekesz, aminek az aljában szintén egy fekete szivacs van. Úgy mondtam, ez körülbelül egyébként egy gyűrű méret, tehát tök jól el lehet bele akár egy gyűrűt rejteni. Úgyhogy hajrá, fiúk, beszerezni egy zenedobozt, aztán mehet a romantika. És a visszazárása az ugyanennyi. Megfog, ellenkező irányba elteker, összezárul, lenyom, kicsit elfordítva a nyelv beakadjon, és visszamegy a tetejére. Ez ugye könnyen leesik, úgyhogy ezt, hogyha forgatjuk, akkor érdemes addig letenni. Haladjunk tovább. A zenedoboznak a felső része körben, ez ilyen virágos motívumokkal díszített. Mindenhol egy-egy kis díszítőelem iszonyatosan feldobja az egészet. A zenedoboznak körbe futnak azok a bizonyos reneszánsz stílusú ablakok, aminek 3 ablakába itt, valamint itt, 3 különféle balerina áll, 3 különféle póz van. Ugye ezek az ablakrészek is mind díszítve vannak, a tetején hangjegyekkel, mindenféle motívummal, van benne ilyen kör alakú, vágott díszítés. Ugye több oldalon láthatjuk magát az ablakokat is teljes valójában, valamint 3 oldalon itt van a Rock Room, mint márka, bele pattintva az aljába. És az egész zenedoboz egy talapzaton nyugszik, és ugye itt az aljában van belerögzítve a mechanizmusa, ami a zenét adja, és ugye ezzel kell felhúzni az egészet. De térjünk ki akkor magára a zenelejátszó mechanizmusra is. Előzetesen picit féltem, ugyanis több értékelést is elolvastam a termékről interneten, hogy hát ha valami tanácsot, tippet találok.
előzetesen, és sokan írták, hogy sajnos összerakás után nem működik a mechanizmus, meg sem moccan nekik, hiába csináltak mindent az útmutató szerint, és igazából jól tettem, hogy kicsit belástam magam a témába, ugyanis olvastam végül egy-két tanácsról, ami aztán elősegítette azt, hogy ha bár nem tökéletesen, de azért valamennyire működik ez a kis szerkezet. Ugyanis középen a zenedoboznak a lelkéhez van csatlakoztatva, fektetve egy nagy fogaskerék, és minden egyes oldalsó elemnek a belsejére van egy függőlegesen elhelyezkedő fogaskerék, aminek a szélei ugye becsatlakoznak a fekvőbe, és ahogy a mechanizmus forgatja a középsőt, az ugye forgatja az oldalsót, és ahogy játsza a zenét, minden egyes oldalablak is forog. Ugye elméletileg ez így működik. De ugye az elején, ahogy megpróbálkoztam vele, az útmutató szerint én is, már rögtön egy-két oldal elem behelyezése után megakadt az egész, hiába viaszoztam be nagyon, úgyhogy bónuszként, és ez jó tanács azoknak, akik esetleg a jövőbe beszerzik, és megpróbálkoznak az összerakásával, minden egyes fogaskereket jól dörzsöljünk át, csiszoljuk le a dörzspapírral. Akár picit erősebb szemcsézetű dörzspapírral is, mint amit csomagolnak alapból mellé, és ez külön nem tünteti fel az útmutató, vagy ezt nem ajánlja. Én nagyon ajánlom, mert akár a pici érdesség is megakasztja az egész mechanizmusát. Úgyhogy nekem az bő plusz fél órát, majdnem 1 órát vett igénybe, mire az összes fogaskereket aprólékosan körbecsiszoltam, és még látjátok majd, hogy így se tökéletes az egész, pedig viaszozni is bőségesen beviaszoztam, de azért én örülök, hogy egyáltalán megmoccan. És akkor próbálkozzunk is meg vele. Ugye lehet, hogy valószínűleg látni fogjátok ti is ezt az egész akadozó mechanizmust, de próbálok azért életet lehelni bele. Felhúzzuk az egészet, és megszólalt, de nem úgy, ahogy kellene. És mi ennek az oka? Következő tipp. A zenedoboz az úgy vettem észre, hogy úgy működik leginkább, ha ki van nyitva. Tehát, hogyha ezt a részt kinyitjuk, akkor lehet legkönnyebben életet lehelni bele. És látjátok, hogy próbálkozik, de még így is megakad. Pedig alapjáraton ennek úgy kellene mozognia, ha visszafele tekerem, akkor elméletileg látszik is. Tehát ennek körülbelül így kellene játszania a zenét, és így kellene forogniuk az ablakoknak is. Úgyhogy valamikor erőre kap, és jobban mozog magától, néha masszogatni kell, és akkor beáll teljesen az egész, de magát a működési elvét az ajának a forgatásával azért be lehet mutatni. Egyébként szerintem egy iszonyat hangulatos dologról van szó. Hát láthatjátok, most például nem forgatom. Néha kicsit megakad, vagy teljesen, de valamikor így hajlandó kicsit húzamosabb ideig működni. Picit néha át kell lendíteni azokon a pontokon. Egyszerűen nem tudom, tehát próbálkoztam vele mindenféleképpen, szétszettem vagy 3-4-szer, de végül ide jutottam, hogy be tudom mutatni a működését, én már ennek is örülök, de nem tökéletes a picike. De igazából ez nem vette el a kedvemet az egésztől, sőt, attól függetlenül azt mondom, hogy egy kiváló darabról van szó, mindenképpen megéri összerakni ezt bárkinek. Viszont egyáltalán nem kezdőbarát, ugye ahogy a nehézségi szintje is mutatja, 4-es az 5-ből, mindenképpen valami könnyebb modellekkel, mechanikus modellekkel ajánlatos kezdeni, ez csak kicsit később, főleg az aprólékossága miatt, meg nehogy az legyen, hogy aztán elveszi az ember kedvét, hogyha nem megfelelően működik. Igazából most visszatekerem picit, jó, át is pattant, és akkor visszazárjuk a belsejét. Szerintem nagyon jól mutat a polcon is, ki is fogom mindjárt helyezni. A kislányomat egyébként végig nagyon érdekelte, neki is nagyon tetszik,
És ugye korábban elhangzott az unboxing videóban, de még egyszer megismétlem, ugye a hattyúktavának a részletét játsza le a zenedoboz, hogyha sikerül ugye működésre bírni, de remélhetőleg nektek is sikerülni fog. A videó leírásában megtaláljátok egyébként a linket magához a termékhez, valamint a gyártóhoz is, a Robotimehoz, akinek még egyszer köszönöm szépen, hogy elküldték nekem bemutatásra. A zenedoboz ára egyébként jelenleg olyan 12-13 ezer forint körül mozog, tehát én ezt sem mondanám igazán vészesnek. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, remélem tetszett a videó, és pontosabban a 3 videó, ami erről a zenedobozról szólt. Nem sokára érkezem a következő videóval, aminek pontosan nem tudom mi lesz. Ugye a fémmodellnek a videója, amit kicsit halasztanom kellett, vagy közbeszúrok majd egy építőjáték összerakást, ezt még majd közben eldöntöm, de úgyis meglátjátok pár nap múlva. Még egyszer köszönöm a figyelmet, ha tetszett, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, osszátok meg ismerőseitekkel, és találkozunk nem sokára. Sziasztok!